1956. október 23-án kezdődött. Felidézzük egy eseménysorozatot, amely ahányféle ember, ahányféleképpen megélte, alig megfogható. Ez az ünnep magába sűríti mindazt, amit a magyarság kívánt, amire vágyott, amit magának követelt. Az ünnep jelkép és tanítás. Jelképe a hősiességnek, tanítás arról a nemzeti egységről, amely a felkelés tüzében egyéni és közösségi áldozatok között született. Azt mondják, a történelem nem ismétli önmagát. Mégis meghökkentők a párhuzamai. A magyar forradalom úgy kezdődött az ifjúság tüntetésével, mint 1848. márciusában az a forradalom úgy is folytatódott, a túlerőben vívott reménytelen harccal, s úgy is végződött vezérei legyilkolásával. 1956. október 23-a távoli és közeli is egyben érintve vagyunk. A nap cselekvő részesei közül sokan itt vannak még közöttünk. Apák, anyák, nagyapák, nagyanyák élnek és emlékeznek. Az utókortól sem kérnek mást, mint számontartást és méltányosságot. Lássuk, milyen volt az élet Magyarországon 1945 után. A gyerekek így emlékeznek erre az időszakra. Az úttörő szereti, tiszteli szüleit, nevelőit és az idősebbeket. Az úttörő igaz, hű barát. Az úttörő bátor és fegyelmezett. Az úttörő edzi testét, óvja egészségét. Az úttörő úgy él, hogy méltó legyen a Magyar Kommunista Ifjúsági Szövetség tagságára. Szegény, nem is sejtettem, hamarosan újra a félrem szagát érezzük majd, a rettegését, hiszen a minket védő hazánkban idején sem beköltöző szovjet hadsereggel együtt beköltözik az emberekbe a rettegés. Senki nem tudhatja, mikor kikerül sorra,
lehet, mosolyogva ráköszön a szomszéd, aztán befordul sarkon, és felad, mint a pártán esélyi, vagy őt viszik el, és soha többé nem látom. Ma érkezett a nap, a cselekvés napja. Több éves félelem és hallgatás után végre kimerjük mondani, ami a szívünk nyomja. Szembenézünk és leszámolunk a zsarnoksággal. Jó néhány évben mindent szovjet mintára csinálunk. A hatalom élén Rákosi Mátyással, kirekvászképpen, Sztálinéval, ott van minden házban, a keresztelyen, az elvtárs szobra, minden téren, a költők, régi királyok helye. Nem tennétek ti is szívesebben a környéte plakátját Rákosi képe helyére? Halkabban kérlek. Hát nem látod, túlsz a gazdaságpolitika, törvénysértése, perek, ártatlan emberek jajszava tölti meg napjainkat. De elég volt, meglásd, feljön majd a nap, a lehullad csillag, aki magyar velünk tart ma, ez lesz jövőnk, életünk fényes harca. Jövőnk harca? Hát már megint háborút akartok, nem volt elég. Meglásd, aki magyar velünk tart ma, igazad van, ez a harc most egyre végső, de ha hozzunk, és nem lesz késő. Döntsd el, magyar! Visszalépni nem lehet, az ifjúság azért szíve, a forróságtól nem lehet. Töltsd el, magyar, töltsd el, diák, és fogjuk lánca a kezünk. Töltsd el, ki élsz itt, de hova, menjünk össze, a gyermekünk. Ma az egyetemen meghoztuk a végső döntést. 20. óta folyik a szervezkedés, mozgolódás, és nem csak nálunk a Műszaki Egyetemen, hanem országszerte diákgyűlés tartanak. A tegnapi nagygyűlésen 16 pontos követelést fogalmaztunk meg, és eldöntöttük, hogy a Bent szobornál tüntetést tartunk a lengyel barátaink küzdelmé mellett. Ma, 23-án végre az utcára vagyunk. Hisszük, fertelen a lehullad a csillag. Gyertek, menjünk, nézzük meg, mit történik a Pesti utcában. Idegen címer helyett a
Kossuth címer visszaállítását. Több párt legyen. A hadifoglyokat szállítsák haza. A kormány Nagy Imre vezetésével alakuljon át. Sajtószabadságot és szabad rádiót követelünk. A felvonulás tüntetésével a rádió előtt lövéseket adtak le, a tömegből pedig visszalőttek. Sztálin szobrát pedig még az este ledöntötték. Azt hitték, hogy ez csak valami állam. A tömeg és az erő megbabonázta őket. Erőt adott. Nem tudták, hogy már halottak lettek az utcában, és az sem, hogy éjjel oroszlánok érkezte rendet csinálni. Sok szovjet katona még azt sem értette, hogy kire kell lőni, ki az ellenség, a barát testvér magyar nép. Mentek, míg el nem dörtöltek az első sortüzre. Hát ami ott fogadott, az elképesztő volt. Vérfürdő volt, és vonagló, és agonizáló emberek, és nem tudtuk, hogy hol kezdjük. Ki a szabad ember? Az, aki nem fél semmi gondtól. Az, akit a többi is annak gondol. Csak az, aki szeret, akit szeretnek. Nem az, akit mások azért fizetnek. Mondd, mi az a szabadság most, amikor lesnek rád itt, ahol a bátor is fél. Szép szívedet emeld fel még, amikor égned kell még, ne maradj fél ember rám, oly bátran. Itt a halál nem számít szó, ami csak elkábít jó. Az, aki nem tárít, nem hát rá meg. Nem? Hitt a mennyek hatalmát tűrt, amit a sors mért rád, és az, aki mindent lát, mindent megbocsát. Hitt a halál nem számít szó, csak elkábít jó, az, aki nem kábít, nem hátrál meg. Rád nagyobb a szabadság már, soha se lesne rád meg, amiből egyszerre elmúlt végre. Szép szívedet emel felé, ahogy az égre telkén, ne maradj télen, Nagy Imre és kormánya tehetetlen volt a forradalmi szervezetekkel szemben. Támadások érik a telefonközpontokat, a nyomdákat, az üzemeket és fegyverszerzés céljából a kiegészítő parancsnokságokat. Budapesten e két nap alatt közel 250-en esnek a harcok áldozatául. Október 23-án új kormány alakult Nagy Imre vezetésével tűzszünetet rendeltek. Bejelentette a szovjet csapatok azonnali kivonását Budapestről, a Kossuth címer bevezetését, március 15-e nemzeti ünnepén kinyilvánítását, az általános fizetésemelést és az erőszakoskodás megszüntetését. November 4-én a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen forradalmi jászolva. Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van.
ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. Az új kormányt Kádár János vezette. A szovjet tankok túlerejével szemben a bátor ifjúság is a forradalmára kárultak. Az 1956-os októberi forradalmat helyebe folytották a Magyar Szabadságharc összeomló. Piros a vér a Pesti utcán, eső esik és elveri, mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövei. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt, a háromszín lobogók mellé terjedek kigyászabogót. A háromszín lobogó mellé tegyetek három esküvést, sírásból egynek tiszta könnyet, s a zsarnokság gyűlöletét. S fogadalmat, te kicsi ország, el ne felejtse, aki él, hogy úgy született a szabadság, hogy Pesti utcán hult a vér. Az országból közel 200 ezer magyar menekült el nyugatra. Azok, akik itt maradtak, nehéz lelki terhet hordoztak magukban hosszú évekig, s mind a mai napig nem tudták feledni 1956 emlékét, szellemét. Mi volt 1956, barátom? Múlt, ami elmúlt. Egy nép, amely elhult. Hol volt, hol nem volt. Se élő, se holt. Elfelejtetted a tettet, amikor a semmiből sok ember valamit teremtett. Sokáig nem is lehetett hallani, hogy mi volt ez a valami. Hogy valami volt. És ez a szabadság. És hogy futott előle a gazság? Pattant a ránk szorított bilincs, amikor utcára lépett a sok neve nincs. A sokat emlegetett nép. Aki látta, felejthetetlen a kép. Ahogy ott vonult, ahogy a veres csillag az utcára hult. Ahogy dőlt a szobor, s még dőltében is ölt. Ahogy egy nép ellen fordult a gyilkos tőre, s aki addig nem hitte, láthatta, hogy gyilkosa is ő, nem csak őre. Azt hitted, véget ért a rabság, s hogy elérkezik végre a szabadság, és hogy mert szabad vagy, a jövődet is visszaadják. A csillag lehult, a nap ragyog. Azt hitted, kis magyar, hogy elnézik neked a nagyok. Nem kértél sokat, csak az életed. S balgán azt hitted, hogy ellenértéknek beszámíthatják talán a véredet. Vér. Vár. Vér. Vád. Vér. Ver. Aléltan elhever, a puszta föld, ököl, szorít, elernyed. Földedbe bevernek, mint jelzőkarót, élethosszig fizetheted ezt az adót. Jön a defterdár, s tőle megtudod, néhány szép napért mennyi az ár. Mi volt az életed? Hiába kérdezed. Ahogy a helyet nézed népeknek sorában, légy büszke arra, ha csak kicsiny kokárda vagy világnak gombjukában. Több mint 30 év telt el, amíg az új nemzedék jogokat kér, követelt magára. 1989. október 23-án a forradalom 33. évfordulóján az országház előtt kikiáltották a Magyar Köztársaságot. Ma már nincsenek megszálló csapatok az országban, hazánk szabad és független. Gondoljunk tisztelettel azokra, akik életüket áldozták a nemzet szabadságáért.